Szeretném, ha látnátok pontosan tudom, hogy ügyesek vagytok, minden feladtok, ha hosszan mondjátok, és most nem csak mondjuk, hanem el is jártok, ugye? Mert ez a vers, ez arról szól, hogy eljártok. Mert a saját érzéseinket fogjuk most szövegbe adni. Barbarát, fontos dolgok, mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolában van-e medence, szünetben szabad-e felmászni a fára, és van-e gesztenyek a leállni alája, ha csak kicsit esik a langyos nyári eső, vagy lesz mindenkinél az udvaron esernyő. Kedves, ügyes tanús néni, aki majd segít a cipőmet bekötni. A tanító néni szeret majd engem, ha jól tudom, a leckét megpuszilgat engem. Fogja kezem, a sétálni velünk, és az anyukám is eljöhet majd velünk. A tanító néni fölébe ültet, ha nem tudok valamit, nagyon megbüntet. És ott is lesz szülinap, meg gyereknapi móka, lesz robi, süti, meg mindenféle torta. Vívál rám az iskolába, úgy szeretném tudni. Legjobb volna mégis mindig itt maradni. Kedves nagycsoportok, ugye tudjátok, hogy nem maradhatok már itt? El kell sajnos menni az iskolában, minden nagycsoportoknak. Nagyon-nagyon sok mindent megtanultok betűket írni, számokat, számolni, mindent képzeld el, ha mész a városba, mindent el tudsz majd olvasni. Nagyon utat lesz nektek, tanító néni pedig sok szeretettel vár benneteket, tudjátok. És az iskola, az egész iskola arra készül majd szeptemberben. Titeket tudjon fogadni, csak egyelőre most még. Szeretnék tőletek elmondani egy ajándékkal, amit minden gyerek megkap, és ha előveszi, vagy később már érzem, ennek az óvónénie és az óvodája fog eszébe jutni. Óvónéni kapjuk ki ezeket a kis ajándékokat. Felszalizzál benneteket.
Megmutatjuk a szülőknek a sétistalisztjátokat, amiben a műgösünk fogácsával szoktunk titeket mint a mesében, a szeretünket. Muti, gyere még egy kicsit. Még elvonatkozunk, jelképesen, és akkor utána szeretném, ha a nagycsoportos szülők átvennék a gyermekről a tarisztiát, mert még van meglepetésünk, még folytatódna tovább, csak akkor már a kicsit középsősök is bekapcsolódnak a műsorba. Kedves óvodánk, sok nap után, itt a búcsúnap, indul a csapat. Nem vár ide már, játékmese vár, tollam, ceruzám, kísér ezután. Kedves óvodánk, sok nap után, itt a búcsúnap, indul a csapat. Nem vár ide már, játékmese vár, tollam, ceruzám, kísér ezután. Ez így igaz, de az még csak odébb lesz szeptemberben. Addig még játszunk itt egy picit az óvodában. Most pedig kérlek titeket, adjátok oda a tarisznyát anyának, apának.